Szia Máté! Mi újság? Ja, velem is minden okés. Most fejeztem meg tök jó könyvet, majd mesélek róla. Hogy most? Jó, okés. Összerak ducomat és akkor elindulok. A szokásos olyan, ugye? Jó, okés. Na akkor ott Ali. Ciao. Szia, bocs, hogy így lerólnak. Szerintem ezt elejtetted. Ó, basszus, köszönöm szépen. Most kapta születésnapomra, és borzasztó lenne, hogyha elhagynám. Szóval boldog szünnapot. Köszi szépen. Amúgy nekem is van egy hasonlós állam, tök jó hova. Ugye? Olyan, mint hogyha egy párnál ölelnék körbe a nyakadat. Pontosan. Igen. Amúgy Laura vagyok. Ádám, ha most volt a szünnapod, akkor te vízöntő vagy, nem? Igen, látom valaki nagyon benne van az asztrológiában. Igen, ha már a barátaim azért néha ki nem állhatják, hogyha sokat beszélek róla. De hogy? Hát sokan nem hisznek benne. Szerintem király, fogadok, te egy nyilas vagy. Hoppá, ennyire ellátszik? Nem, őszintén szólva csak jól tippelek. Basszus, nekem sietnem kell, de még egyszer nagyon szépen köszönöm, és szép napot neked, Ádám. Neked is. Szia! Várj! Mi a telefonszámod?